Szevasztok! Hihetetlen az időt látva, de még egy napja 38 fokos maximum volt. Aztán láttam az időjárás előrejelzésbe, hogy bejön egy brutális hidegfront. Na, ennek apropóján vagyunk itt. Szóltam Denisnek, hogyha tudunk, azonnal jöjjünk ki forgatni. És most egy olyan szituációt próbálunk bemutatni nektek, hogy mi van akkor, hogyha munka után egy ilyen frontbetörésnél van 2-3 órátok, és harcsát szeretnétek fogni. Most mi úsztatni fogunk egy régen elfeledett módszerrel, harcsára horgászni. 6 óra 20 van, és körülbelül este 10-ig, 11-ig tervezzük megvalósítani ezt a pecát. Mivel rapid pecára készülünk, mutatom a cucc mennyiséget. Hoztam 3 botot, egy pergetőt és 2 előre megszerelt úszós botot, egy kerioltáskát, ebben minden benne van, pár műcsalit, ezt nem biztos, hogy fogjuk használni, egy mentőmellényt, széket, pár kiegészítőt, pakolom a csónakba, és kezdjük is el. A következő, mentünk egy kört, megnéztük szonárral, mi a vízmélység, ilyen 1,5 és 2,5 méter között ingadozik. Ne haragudjatok, de nem fogok kiabálni, mert nagyon jó halmozgás van így a frontbetörése kapcsán. És az első terv az, hogy innen a hátunk mögül, vagy most tőlünk jobbról fúj a szél, beállok keresztbe a csónakkal, lerakok 2 súlyt, megfixálom a csónakot, és a szelet kihasználva fogom sodortatni egészen messze tőlünk a cuccot, majd azt picit később bemutatom, de olyan 2-2-3-as vízhez húzok először ilyen 1,5-1,8-as eresztéket, jó megrakom nadállyal a horgokat, aztán meglátjuk, hogy mit tudunk fogni. Gyorsan elmondom, hogy milyen felszereléssel készültem. A bot maga elnevezése alapján egy spin, azaz pergető bot, 2,70 hosszú, 50-150 g dobósúlyú, viszont egy ilyen nagy robosztus 85-ös Cat-Extreme orsóval párosítva egy nagyon univerzális bottá válik. Ez akár felszíni csöves módszerrel, upózzal, partról 2 botos behordási módszerrel, vagy etetőhajóval, vagy dobva is egy kiváló párosítás. Ahogy tőlem megszokhattátok, van bekötve egy 25 méter fárasztózsinór, alatta 38-as S-line zsinórral van feltöltve a dob. Jöjjünk a horogtól. Egy 100-as Black Cat monofil zsinóron van egy darab 7x0-ás power hook. Fölötte következik egy kötésvédő, egy erős harcsás forgó, egy gumigyöngy, egy gumiütköző, ami a úszóval megegyező grammú ólomba folytatódik. Ez a ütköző azért van, hogy le tudjam fixálni az ólmot, dobásnál ne ugráljon jobbra-balra. Jön egy nagy úszó, 100 g dobósúllyal, világító patront lehet belerakni, egy erős kapocs és szintén egy gumiütköző, ezzel fogom állítani a vízmélységet. Teljesen sallagmentes, leginkább az úszós, csukázó végszerelékhez tudnám hasonlítani, viszont ahogy a bevezetőben mondtam, ez egy nagyon elhanyagolt módszer, pedig ilyenkor egy pár órás pecára egy kiváló fegyver lehet akármekkora harcsák ellen.
mondtam, 2-2-es, 2-3-as a víz, ahol be fogok dobni. Húzok neki egy első körbe egy ilyen 2 méter körüli, hát nincs is annyi, egy 1,80-as előkét, és akkor hadd szóljon. Jöhet a másik. Mint láthatjátok, átjöttünk egy másik helyre. Ott a tó felső részén nagyon ígéretesnek tűnt a pálya, nagyon jó halmozgások voltak, de időközben eltelt 1,5 óra, és egy-egy belehúzáson kívül más nem volt. A szél erősödött, ezért lejjebb csorogtunk, most beálltunk ide egy nádsziget és a part közé. Jobbos botot mondjuk úgy, hogy a senki vizén próbálom úsztatni, még a balos bottal a nád kiszögellés sarkát horgászom. Megmondom őszintén, ebben most nagyobb bizodalmam van, de még csak most kezd el igazán sötétedni, szóval még csak most indul az igazi peca idő, de nagyon jó kint lenni, csak eddig még a harcsák úgy tűnik, hogy nincsenek kapókedvüknél, de majd most. Hát egy olyan dolog történt, amit álmaimban nem gondoltam volna. Annyira biztos voltam ebben, hogy jön egy ilyen drasztikus hidegfront, 2 hete ilyen 35-36-38 fokos kánikulák vannak, és most megjött egy borzasztó nagy szélviharral, esővel ez a fasz a front, és egyszerűen ki is szaladtunk az időből, kereken éjfél van, mindent megtettünk, a pergetéstől kezdve a 4 különböző hely felderítéséig, és egyszerűen nem bírtunk kapást kicsikarni. Szóval, hát ilyen is van, nem megy minden sajnos megrendelésre, de nem adjuk föl, vissza fogunk térni, és megpróbálunk revansot venni. Meglátjuk. Hát, vissza nem tértünk, berobbant a nyár, elérkezett az aszály, és nagyon keményen megtépázta ezt a vizet is. Viszont mi sem bizonyítja jobban a módszer működését, mint az, hogy évek óta minden szezonomat úsztatással kezdem. A szezon első hetei szinte csak úsztatásról szólnak. Ez idén sem volt másképp, nézzetek meg egy rövid bejátszót, hogy hogyan sikerült elkezdeni a 2025-ös szezont úsztatással. 2025 első horgászata, úsztatás. Már temettem a pecát, és ezt nézzétek meg, 2 méter 1 centi az év első horgászatának eredménye. Fantasztikus hal, hatalmas pocak, mehet is vissza. Hát álmaimban nem gondoltam volna, hogy így indul egy szezon, de hát úgy látszik, hogy megérdemeltem. Ebbe a videóban most ennyi fért, dolgozunk a következőn, október végén jövünk, remélhetőleg szép halakkal, érdekes megoldásokkal és jó módszerekkel. Addig is kövessetek minket,
lájkoljatok, iratkozzatok föl, és találkozunk a következő Filipben. Szevasztok!